Szegedi üzletünk a Mikszáth Kálmán utca 17 szám alatt található. Jól megközelíthető helyen a belváros közelében. A boltban, széles választékban kínálunk gyógyászati segédeszközöket, egészségmegőrző termékeket és wellness eszközöket. Kínálatunk vércukorszintmérők, tesztcsíkok, vérnyomásmérők, kompressziós harisnyák, ortézisek, járóbotok, inkontinencia termékek, tenapens, tenaslip, gyógytornaeszközök, melegítőpárnák, parókakiegészítők, mellprotézisek, anitafehérneműk, rendelés és elérhetőség. A termékek személyesen megvásárolhatók üzletünkben, vagy megrendelhetők telefonon és online. Szegedi boltunkban szakértő kollégáink segítenek a megfelelő eszköz kiválasztásában, és tanácsot adnak a használathoz is. Miért érdemes minket választani? Szegedi szaküzletünkben nem csak termékeket kínálunk, hanem figyelmet, szakértelmet és valódi segítséget. Forduljon hozzánk bizalommal.